Azért választottam ezt a típusú fix fedést, mert olyat akartunk, ami alatt teljes értékűként lehet használni a medencét, tehát elfér alatt egy felnőtt ember is, illetve a hely viszonylagos korlátozott volt, amiatt a mozgatható, eltolható fedések esetén a medence méretét kellett volna kisebbre venni. Azt, hogy mennyivel melegebb fedéssel a medence vize, mint fedés nélkül, azt nem tudom pontosan. Inkább azt emelném ki, hogy gyakorlatilag május közepe vége és szeptember vége között folyamatosan használható medence, nagyon kellemes hőmérsékletű vízzel. Így, hogy rajta van a fedés, minimális takarítás szükséges, a keringetés és a robottakarító elég a tisztántartásához. Jelenlegi tapasztalatommal, ha most keresnék fedést a medencére, akkor ugyanezt választanám, nekünk nagyon bevált ez a típus. A fedés árához képest megfelelő, nagyon jó használható lett a medence.